Továbbra is nehéz helyzetben vannak a romániai gabonatermesztők, árujukat ugyanis nem tudják méltányos áron értékesíteni. Az ország keleti részén csupán néhányban itt kínálnak érte kilogrammonként. Nem stabilizálódott a hazai mezőgazdasági vállalkozások helyzete. A kukorica alacsony felvásárlási ára továbbra is gondot okoz a gazdáknak, akik csak remélni tudják, hogy a tél beköszöntével valamelyest növekednek majd az árak. A konstancai kikötőben a kukorica ára az elmúlt napokban 190 euró volt tonnánként, a bolgár kikötőben 194 euró körül mozgott. A párizsi tőzsdén is esett a gabona ára. A márciusi szállítással kötött szerződések esetében 207 eurós tonnánkénti átlagárral zártak a kukoricát értékesítők. Bár a gabona ára európai szinten is csökken, Romániában még ennél is olcsóbban tudják csak eladni a gazdák a terményt. Noha sokak szerint a gabona termesztőket csődbe juttathatja az alacsony ár, a szakpolitikusok szerint a helyzet összetettebb. Minden gazdaság igazából több lábonnal, mert nem csak kimondottan gabonát termesztek egyes gazdag, nem csak egyes gazdag, hanem a gazdag, mert lényeg kell a vetésforgót is figyelembe venniük, úgyhogy valószínűleg ez az ágazat külön nem fog annyira befolyásolni őket, hogy most csődről beszélhessünk. Elmondta, hiába korlátozzák törvényekkel az ukrán gabona behozatalát, az valahogyan mégis megjelenik a belföldi piacon, ezért az ország keleti részén kilogrammonként csupán 65-70 banit ígérnek a portékáért. A búzatermesztők is csak önköltségi áron alul körülbelül 80-ban ért tudják értékesíteni az árut.